Szia kedves, én a Javasasszony vagyok, és ma is azért jöttem, hogy az univerzum javaslatain keresztül a te javadat szolgálhassam. Úgyhogy nézzük is meg, hogy miről szeretnének ma szólni a lapok, kinek szól a mai üzenet, és mi lesz a javaslat. Nagyon pozitív lapot kaptunk így elsőre, a teremtő erőről szól, arról, hogy bizony erősebb vagy, mint gondolnád. Olyan teremtő erők vannak benned, amivel most képes vagy létrehozni azt, amit szeretnél. Megvan hozzá minden készséged, képességed, és a belső hajtóerő is, úgy érzem, hogy valamit teremts, valamit létrehoz. Ezt úgy látom, hogy már tervezgeted egy ideje, csak mintha mindig várnád azt, hogy mikor lesznek már megfelelőek a körülmények, ahogy ez a szörfözni igyekvő lány is ugye azt nézi, hogy mikor lesz már olyan a tenger, ami alkalmas lehet számára arra, hogy szörfözni kezdjen. Tehát te is, mintha eddig csak figyelted volna, hogy mikor lesznek már megfelelőek a körülmények arra, hogy létrehozd ezt a te elképzelésedet. Viszont az az érzésem, hogy azt szeretné üzenni a kártya, de majd rögtön kérünk erre bizonyítékot, hogy most érettek meg a körülmények arra, hogy elkezd. És most van a csúcsponton, úgy érzem, most van a csúcspontján a teremtő erőd is, a teremtő energiád, amivel létrehozhatod azt, amit szeretnél megteremteni. Na nézzük tovább. Először is kérek szépen erre választ, hogy jól sejtem-e, hogy a körülmények most a legmegfelelőbbek. Hát, nem kellett sokat kérlelnem, mert már felelt is neked az univerzum. Nézd csak meg ezt a balerinát. Ő most itt élete legnagyobb, legcsodálatosabb, legnagyobb presztízsű előadásában fog szerepelni. Egy olyan nemzetközi hattyúktava darabban, amit az egész világon közvetíteni fognak. Viszont ahhoz, hogy eljusson ide, ahhoz gondolj csak végig, hogy az első kis balettcipőtől kezdve, amit megkapott valaha, mondjuk 5 évesen, mennyit kellett gyakorolnia, mennyit kellett próbálnia, ahhoz, szenvednie, hozzáteszem, ahhoz, hogy most eljusson ide, hogy most ebben a darabban végre megmutathassa magát. Tehát neki most jött el az ideje, úgyhogy ezért azt gondolom, hogy ez itt már is bizonyítékként szolgálhat ez a lap, hogy valóban most jött el az idő, amikor minden gyakorlás, minden készség, minden képesség egyszerre megmutatkozhat végre. Az azonban nagyon-nagyon fontos, hogy most egy kicsit racionálisabban gondolkodj, mint eddig. Ezúttal ne feltétlenül a szívedre hallgass. Most te legyél ez a kardok királya, az a stratéga, aki az érzelmi tényezőket kizárja. Tehát ez most az a helyzet és az az idő, amikor az érzelmi tényezőket ki kell zárnod, és tényleg csak a racionalitás vezessen a döntéseidben. Aztán később, mikor már ugye összeállt minden, és azt a darabot mondjuk úgy lejátszottad, na akkor majd meghívhatsz mindenkit teára, akkor majd ünnepelhetsz már, akkor majd elragadtathatod magad az érzelmek által. Addig viszont egyelőre ne. Tehát most tényleg maradj a racionális talajon, tényleg maradj tehát inkább gondolkodj, mint érezz ezúttal, mert most arra van szükség ebben a helyzetben. Mit tudhatunk még? Milyen részleteket tudhatunk meg, illetve hát esetleg további stratégiákat meg
tudhatunk-e, mindig örülünk a praktikus üzeneteknek. Van itt egy fészek, és a kis fiókákat eteti éppen az anyukájuk. Az óvás, óvó, védő, szeretet, amit érzek ebből a képből, illetve a táplálás. Táplálni kell még, úgy érzem, ezt a te tervedet még egy kicsit táplálni kell, még egy kicsit őrizni. Talán óvakodj attól, hogy elkezdesz beszélni a remélt sikerről. Hiszen ugye az anyukának is el kell rejteni a fiókákat egyelőre. Ha ugye mindenki tudja, hogy ott vannak a fiókák, akkor elég nagy veszélybe kerülnének. Ugyanígy te is, hogyha idejekorán elkezdesz beszélni ennek a tervednek a megvalósulásáról, az nem biztos, hogy jótékonyan hat ezúttal. Tehát őrizd a tervedet, ne beszélj róla senkinek, és tápláld egyelőre. Tehát csak akkor beszélj róla, az az érzésem, csak akkor beszélj róla, és akkor már ugye meghívhatod teázni azokat, akiknek szeretnél mesélni erről, csak akkor beszélj róla, amikor már tényleg minden sínen van, és a megvalósulás felé halad. Addig ne, tehát elhamarkodottan ne beszélj róla, és csak tápláld magadban tovább az erőt, meg a stratégiákat, elképzeléseket, hogy hogyan szeretnéd megvalósítani ezt a tervet. Mit tudhatunk még? Gyakorold a pozitivitást, ezt mondja ez a lap, és valóban nézd meg, hogy milyen meseszerű ez az ábrázolás, mintha egy mesekönyvből származna. Tehát jótékony hatása van, hogyha magadnak mesélsz, magad előtt már szinte levetíted a sikert, mint ahogy ez a balerina levetítheti, mondjuk ugye magában már lehet, hogy elképzelte 100-szor, 1000-szer, több ezerszer, hogy milyen lesz majd ott állni a színpadon, ebben a darabban, egy nemzetközi színpadon. Ugyanúgy te is gondolatban játszd le azt, hogy hogyan szeretnéd, hogy megvalósuljon ez a te terved. Gondolatban már lásd magad, hogy nyilván a te helyzeted más, de hogyha visszakapcsolódom ide ehhez a hasonlathoz, lásd magad, ahogy meghajolsz, és rengetegen tapsolnak neked, ahogy megjelenik, lásd magad, vagy lásd, hogy egy újságcikkben olvasod, hogy mekkora sikere lett az előadásnak. Tehát ehhez hasonló gyakorlatokat bátran végezz, és ezzel is a hajódat egy kicsit közelebb mozdítod. Itt is egy hattyú van. És közelebb mozdítod a hajódat a célhoz. Na nézzük, mit tudhatunk még. Egészen hasonló, amit ezen a kártyán látunk, már olyan értelemben, hogy ez is arról szól, hogy a megfelelő mentalitás az nagyon-nagyon sokat fog segíteni neked. Hogyha megfelelőképpen nézed a dolgokat, akkor megérted, hogy már az is közelebb visz, hogyha elképzeled a sikert, hogyha elképzeled azt, amikor már ugye megvalósult. Lehet, hogy egy kicsit, hogy is mondjam, csak egyfajta önszabotást végeztél eddig, mert valahogy visszatartottad magad attól, hogy elhidd, hogy ez sikeres lehet. Tehát mindig volt benned valamiféle kétség. És az a helyzet, hogy ezek a kétségek, ezek tudnak ugye úgy hatni, hogy a megvalósulástól
megvalósulást késleltetik, mondjuk, vagy akár megakadályozzák. Tehát ha szabotálod saját magad, és elképzeled azt, hogy úgysem fog sikerülni, akkor az sajnos valóban nem a megvalósulás útja felé fog haladni. Valamit el is folytottál magadban, talán pont ezt, hogy elhidd, hogy sikeres lehetsz. Na ez az, aminek most véget kéne vetned. Ezeket a köveket el kéne távolítani onnan az útból. És ebbe a harmonikus állapotba kerülni, ahogy az a csigaház lebeg a vízben, és teljes mértékben elengedi magát. Úgy kéne, hogy te is engedd most magad áramoltatni, mert valahogy az az érzésem, hogy egyre több olyan helyzet fog majd elét kerülni, ami lehetővé teszi, hogy megvalósuljon a terved, hiszen nagyon úgy tűnik, hogy az univerzum ezt szeretné, hogy megvalósuljon. Kizárólag te vagy az, illetve a saját elfojtásaid, meg a saját gondolataid, amik esetleg ellenében hatnak ennek az áramlásnak. És nézd csak meg, hogy ugye itt is áramoltál, attól fog ugye előre menni ez a hajó, hogy engeded, és mész az áramlással, sodortatod magad. Aztán ugye a szörfös lány, emlékszel? A szörfös lány is ugye rábízza magát a tengerre, a tenger hullámaira. Tehát minden erről szól, hogy engedd szabadon áramoltatni az életet, és az élet elő fogja hozni majd azokat a lehetőségeket, amik segíteni fognak neked, hogy tovább áramolj. Így megteremtve benned egy olyan egyensúlyt, amivel ugye már sokkal könnyedebben fogod tudni megteremteni, amit szeretnél. Tehát ebbe az egyensúlyi állapotba kell hoznod magad. Amikor nem engeded, hogy azok a negatív érzések, vagy azok a gondolatok, amikkel szabotálod magad, ezek súlyt kapjanak, ezek határozzák meg a mentalitásodat. Mit tudhatunk még? Bizonyos fokú bátorságra is mindenképpen szükséged lesz, de ez nem az a fajta meggondolatlan bátor lépés, ami veszélyeztetne, hanem nézd csak meg, mennyire megfontolt ez a lovag, aki felvette a páncélját az erdei sétához. Tehát ilyesfajta bátorságra van szükséged. Menj nyugodtan el arra az erdei sétára, nyilván az analógiát te arra használod, ami a te helyzetednek megfelelő, viszont vegyél fel páncélt, tehát azért óvd magad. Lehet szó ilyesmiről, hogy bizonyos emberekkel való kommunikáció vagy kooperáció is hozzájárulhat a sikerhez, viszont vannak olyan emberek is, akikkel szemben jó, ha ilyen páncélt vesz fel az ember, és védi magát. Tehát a bátorságodra is szükség lesz, viszont okosan, tehát ne fejvesztve. Menj neki annak a helyzetnek, ahol a bátorságodra szükséged lesz. Mit tudhatunk még? A róka szellem azt üzeni neked, hogy változás közeledik, bízz a képességeidben. Pontosan erről volt szó ugye az első kártyán, hogy a változás az, hogy végre fizikai formát ölt, a te elképzelésed végre a megvalósulás szakaszába lépett, és bízz a képességeidben. Ahogy ugye bízik ez a balerina is
aki hiszen erre gyakorolt gyerekkora óta. Te is úgy érzem, hogy már gyakorolsz egy ideje, vagy tervezgeted egy jó ideje azt, amit most tenni készülsz, tehát nagyon fontos, hogy bízz a képességeidben. És képzeld el, ha még nem lenne elég a mágus, aki vagy, akkor most még egy fehér boszorkánnyá is avatott téged az univerzum. A fehér boszorkány, akinek ugye szintén mágikus ereje van, aki pozitív dolgokat hoz létre az ő mágiájával, és ha te a fehér boszorkány vagy, a mágushoz hasonlóan teremtő képességed van, tehát ez megint megerősítette, hogy eljött végre a teremtés ideje, légy te magad a fény, ezt mondja a kártya, ami arra utal, hogy ezeket a komor gondolatokat, ami a megvalósulás ellenében hat, ezeket most mindenképpen engedd el, és koncentrálj arra, ami nem sokára megtörténik. Úgyhogy ezzel szeretnék búcsúzni tőled, kívánom neked a leges-leges legjobbakat. Ölellek nagyon nagy szeretettel. Szia, szia!